Iskolánk Gerlán a Békési vármegyeszékhely központjától 8 kilométerre található, Gyula, Békés és Doboz ölelésében. Krissán Edina Kamilla vagyok. Kedves szülők, kedves leendő elsős gyerekek, én leszek szeptembertől a tanítónéni. Szeretném bemutatni kedves iskolámat. Az álmok egy tanítóval kezdődnek, aki hisz benned, aki noszogat, ösztökél és fölsegít a következő lépcsőfokra. Én ezért lettem tanító. Minden család életében elérkezik az az örömteli és izgalmas pillanat, amikor a gyermekük iskolás lesz. A gyermekek a folyamatos biztatás, támogatás segítségével lelkesen haladnak egyre magasabb szintekre. A gerlai iskola nagyon családias és barátságos. A kisebb osztálylétszám mindig nagyobb odafigyelést eredményez. A megválasztott módszerek mindig az adott osztályközösséghez igazodnak. Odafigyelek arra, hogy a gyerekek saját tempójukban fejlődhessenek, a lemaradókat felzárkóztató foglalkozásokon segítem, a tehetséges tanulókat differenciált feladatokkal ösztönzöm. Munkámban kiemelt szerepet kap az olvasóvá nevelés. Nagy öröm számomra, ha tanítványaim szeretnek olvasni. Egymást segítő, támogató, összetartó közösség kialakítására törekszem, ezért a gyerekekkel sokat beszélgetek. A sikeres neveléshez elengedhetetlennek tartom a szülőkkel való jó kapcsolat kialakítását, hiszen a célunk közös. Az iskolánkban nevelő-oktató munkánk során kiemelten fontosnak tekintjük a szilárd alapkészségek és képességek kialakítását. A tanulási motiváció megszilárdítását, az önálló ismeretszerzés elsajátítását. Az eredményes, hatékony idegen nyelv és informatika oktatást, a tehetséggondozást, felzárkóztatást. A mindennapos testnevelés jól felszerelt tornatermünkben és a közvetlen zöld környezetünkben ösztönzi a gyerekeket a tudatos, egészséges életmód kialakítására. Délutánonként tanulóink számos szakkörből válogathatnak. Aktualitásainkról és programjainkról az iskola honlapján folyamatosan tájékozódhatnak. Én nagyon szeretem az iskolát, és az a célom, hogy a tanítványaimmal is megszerettessem. Nagyon nagy szeretettel és izgalommal várom a leendő kis elsőseimet szeptemberben.